Jó napot kívánok, kedves magyar barátaim! Arra van a Grappa-hegység, és az a torony, ami látszik, az Marchesáninak a temploma. Én most gyalogolok dél felé, Nové felé, körülbelül még van 1 kilométer, amíg oda jutok. És addig is csodálom ezeket a szép fákat, ezeket a szép mezőket, és ezeket a szép pipacsokat. Van belőlük bőven, amint látjátok. Itt van a búza, amelyik nődögél, és itt van egy eperfa, mert tudjátok, én azt hiszem, hogy azok is eperfák, tudjátok, hogy valamikor, réges-régen a selyemtenyésztés, selyemhernyó tenyésztés el volt nagyon terjedve, mert azzal kerestek a szegény emberek, mert akkor nagyon szegények voltak. 60 éven keresztül annyi ember kiment Amerikába a Veneto tartományból, amennyi az egész lakosság volt. 2 generációból kiment annyi ember, amennyi az egész lakosság volt Venetónak. Na, gondolom, hogy itt már megszakíthatjuk. Itt van azok a hegységek, amelyek az ázsiágói magaslatra vezetnek, és ott jobbra a Grappa-hegység, ahogy mondtam. Na, viszont látásra!